Strabag nyerte a Mahart Szabadkikötő ZRT megbízásából lebonyolított tenderen a Csepeli Szabadkikötő fejlesztési területek közmű és úthálózatának megvalósítását célzó kiviteli tervezési és kivitelezési feladatokat. A projekt egy új feltárót építéséből és annak kapcsolódó közműveinek megvalósításából áll, ami a Szabadkikötő fejlesztési területének megközelítését lesz hivatott kiszolgálni. A projekt meghatározó része a közműépítés, amely során három fő feladatot kell elvégeznünk, csapadékvízelvezetést, szennyvízelvezetést, illetve a tűzivíz és ivóvízhálózat létesítését. A közműépítés legnagyobb részét a csapadékvízelvezetés teszi ki, melyet két részre bonthatunk. A projekt keretén belül megépülő aszfaltburkolatú út visszaenyítése, mely során épül a Dunába történő kivezetéssel 1260 folyométer 100 cm belméretű vasbeton csatorna, illetve a később épülő csarnokok tetővízelvezetésére szolgáló szikkasztó blokkok és ezek túlfolyói. A szikkasztó blokkok az út mentén mintegy 1000 folyométer hosszba kerülnek a földbe elhelyezésre, ezzel kb. 800 köbméteres tározókapacitás biztosítva az esővíznek. A szennyvízelvezetés 200 mm-es átmérőjű KGPVC csatornacsővel történik 800 folyométeres hosszban, szabványos beton tisztítóaknák segítségével. Az ivóvíz és tűzvízhálózat egy munkárokba fektetett, egy darab 110 mm-es, illetve egy darab 280 mm-es KPE vezeték fektetését jelenti 1700 folyométer hosszban. A tűzivízhálózaton összesen 13 tűzcsap is létesül.